Gondolom sokatok számára ismerős a képen látható szoros. Ez a Görögországban található Korintoszi csatorna, amely a földközi tengert és az égei tengert köti össze, s magyar mérnökök tervei alapján készült. Rengeteg turista látogatja. Én 2010-ben jártam itt először, de nem turistaként érkeztem, hanem futva, a Spártatlon verseny résztvevőjeként. A Spártatlon egy 246 kilométeres futóverseny Athéntól Spártáig. A résztvevők az Akropolisz lábától Spárta főterén álló Leonidas király szobráig futnak, és a táv megtételére 36 órájuk van. Athén és Spárta közt 75 kontrollpont van, ahová a versenyzőknek a szervezők által meghatározott szintidőben kell érniük. Ha ez nem teljesül, a futót kizárják a versenyből. A Spártatlont a világ egyik legkeményebb ultrafutó versenyének mondják. A nehézségét a távon kívül a magas hőmérséklet és a nagy szintemelkedés adja. Mindezek ellenére, vagy talán pont épp ezért rengeteg futót vonz a világ minden tájáról. Egy évben 390 futó kap lehetőséget, hogy rajthoz álljon, meghatározott kvalifikációs versenyek teljesítése után. És ezeknek a futóknak körülbelül fele, harmada az, aki a szintidőn belül célba képes érni. A Korintoszi csatorna borzasztóan fontos egy Spártatlon futó számára. 82 kilométerrel a lábunkban, és további 164 kilométerrel a cél előtt, ez az első pont, ahol találkozhatunk a kísérőinkkel. Az eddig eltelt idő alatt frissítésünket teljesen magunk oldjuk meg, a magunk által előreküldött, illetve a szervezők által biztosított frissítőkből. Mindezt 30-40 fokos hőségben és árnyék nélkül, ami azért elég jól megrostálja eddig a mezőnyt. A Korintoszi csatornáig az indulók már 30%-a kiállni kényszerül. Pedig nem kevés munkájuk van benne. Egy Spártatlonon induló futó átlagosan heti 100-160 kilométert fut. Én az utóbbi 6 évben közel évi 8000 kilométert futottam. Ezt ha leosztjátok, ez napi egy félmaraton. Ehhez jönnek még az erősítő edzések, a nyújtás, és hát persze kellene némi idő a regenerációra is. Ez a terhelés gyakorlatilag egy élsportoló olimpikonnak a terhelése, teszem én mindezt 3 gyerek és egy fogorvosi praxis mellett. Itt a Korintoszi csatornánál vár rám az az ember, aki életben is a legfontosabb segítőm, a férjem, és itt kezembe adja a frissítőmet, és néhány jó szóval biztat, én pedig indulok tovább az úton. Ez itt a Partenió hegy. A Spártatlont futók csak a hegynek nevezik. Teljes sötétségben 159 km futás után érem el a hegyet. Ez a hegy, ahol nincs más, csak én és az 1200 méter magas emelkedő, és ahol az utolsó 3 kilométer egy kivilágítatlan hegyi ösvény szakadékkal az oldalán. Mire ideérek, már túl voltam jó pár gödrön, mélypontokon, állandóan fáj a lábam, és többször hánytam. A hegy a Spártatlon vízválasztója. A feladók nagy része a hegy előtt már kiszállni kényszerül. Ez a verseny borzasztó magányos, de itt tényleg nagyon egyedül vagy. Sötét van és csönd, és végig gondolhatod, mi az, amiért idejöttél, és mit kell tenned, hogy elérd. Borzasztóan egyszerűnek tűnik, hiszen csak lépni kell még egyet, meg még egyet, de ezek a lépések ilyenkor már nagyon fájdalmasak. És nagyon fontos, hogy ezek között a körülmények közt is fókuszálni tudja a célodra. Ezt lehet, sőt kell is gyakorolni, edzések alatt otthon, végig gondolni, mi lesz majd az a mondat, ami tovább fog vinni, amikor a lábam már nem akar menni. Borzasztó egyszerű mondatok, hogy erős vagyok, harcolok, többre vagyok képes. Ez a kis falu, itt Nesztani. Sosem láttam így, mint ti, sosem láttam világosban, csak úgy, mint azt a szerpentint sem láttam lefelé a hegyről, amin évek óta lefutok ebbe a kis faluba. Mikor én ide elérek, mindig sötét van, és egyszer csak fölbukkannak a kis falu fényei, egy pici aranyos kápolna, kis temető megvilágított sírokkal. Mégis ez a hely mindig nagyon nehéz nekem. A kápolna előtt matracok és takarók vannak, hogy a futók megpihenjenek. 172 kilométer futás után még 72 kilométer van előttem. Ebbe jobb, ha nem gondolok bele. Legszívesebben lerogynék az egyik matracra, és hagynám az egészet, de nem lehet, hiszen nem azért jöttem. Volt már év, hogy lefeküdtem itt 8 percet, de kegyetlen nehéz fölkelni. De föl kell kelni, mert beszeretnék érni szintidőn belül. Ahhoz, hogy egy ilyen versenyt megcsinálj, talán 10% tehetség kell. És
És kell rengeteg szorgalom, akaraterő, hinni önmagadban, és abban, hogy ezek te képes vagy, hogy meg tudod csinálni. És ha mindez megvan benned, ezután jön még egy 20 kilométer hosszú, sötét, kietlen út, ipartelepek, dögtelepek közt, ahol csak remélem, hogy a sötétből rám világító szempárok valahol kerítés mögött vannak, de azért mindig félek. És a hajnal valahol a Spártai úton virrad rám, egy 30 kilométer hosszú emelkedőn, amit, hogyha megtettem, egy 20 kilométerre hosszú, fájdalmas lejtő visz le Leonidas király szobrához. És hogy milyen érzés elérni a szobrot, borzasztó nehéz lenne elmondani, inkább megmutatom nektek. Ilyen tehát célba érni a Spártatlonon. Ilyen, amikor vége van egy újabb év kemény edzésének, amikor testileg, lelkileg teljesen kiürülve érek a szoborhoz, hiszen mindent ott hagytam az úton. És a Spártatlon után van néhány nap ünneplés, kis pihenés, kis idő azokra a dolgokra, amire előtte nem volt, és utána kezdjük a felkészülést a következő évi Spártatlonra. Mert el kell mondjam nektek, én ezen a versenyen 6-szor indultam eddig, 6-szor sikerült teljesítenem, 3-szor győztem, 2014-ben női pályacsúcsot futva 26 óra 53 perc alatt teljesítettem ezt a távot. És hogy miért indulok el mégis újra és újra? Hát ez azért, amért mindannyian képesek vagyunk újra nekilátni, újra elmerülni abban a tevékenységben, amit szeretünk. Nem valami külső motiváció, a taps, a siker miatt, hanem saját belső motivációnkra, hogy egyre jobbak, tökéletesebbek legyünk abban a dologban, ami fontos nekünk. Épp ezért kívánom nektek, hogy találjátok egy saját Spártatlont, egy olyan célt, amit tudtok tenni nap mint nap, és kívánom, hogy érjétek el, és éljétek át azt az érzést, ami nekem már 6 éve megadatik, amikor elélem Leonidas király lábát.